emberek voltak. Nagyon jól tudták, hogy mit tanít az írás. És hadd mondjam azt, hogy ez a Bibliát olvasó és a Bibliát ismerő embereknek a bűne. Hányszor védkezünk így, mi, akik ismerjük a Bibliát, hogy olyan könnyen fordítjuk a másik felé. Olyan hamar észrevesszük másoknak a bűnét és másoknak a hibáját a Bibliában. És lehet, hogy ma este is arra gondolsz, hogy milyen jó lenne, hogyha az a valaki most itt lenne. Pont neki szólna ez a történet. Milyen jó ráillik. És közben nem veszem észre, nem hallom, hogy a Szentlélek hozzám szól. Keresztény világ nagyon sokszor elköveti ezt a bűnt. Gyülekezetbe járó emberek, elkövetjük ezt a bűnt. Megkeményszik a szívünk. És ahelyett, hogy másokon segíteni tudnánk, csak rájuk olvassuk a bűneiket. Ezek az emberek mindig talpra esnek. Olyan jól tudták forgatni az írásokat, hisz ők az írásmagyarázók. Mindig a másik esett a bűnbe. Ők mindig talpra estek. Vannak ilyen emberek, akiket olyan nehéz bűntudatra bírni. Mindig talál egy kibúvót. Még Biblia verset is talál. Ígével is ki tudja magyarázni az ő helyzetét. Ezek az emberek még sohasem ültek a bűnbánó bűnösnek a székében. Mindig a másik, a vádló székében ültek. Soha nem kerültek őszintén Isten elé. Soha nem ültek abba a székbe, ahova jön az Isten bocsánata. Sohasem érezték olyan bűnösnek magukat, hogy nekem kellene Istenhez kiáltanom. Hisz én olyan jó ember vagyok. Én olvasom a Bibliát. Én talán rendszeresen áhítatot is tartok. Isten tiszteletre járó ember vagyok. De ez nem a fő kérdés. Isten szemében. Nagyon sok szó esett ma este, még az igehirdetés előtt is a bűnről. Már a legelső énekben erről énekeltünk. És mégis le tudjuk élni vallásosan úgy az életünket, hogy a bűneinket soha nem rendezzük el. Magunkkal visszük azokat. És elhangzik Jézusnak az a mondása, hogy aki közületek, nem vétkes, nem bűnös, az dobja az első követ. Itt nem titkolt szándékuk volt a farizeusoknak, hogy Jézust fogják el. Egyúttal ezen az asszonyon is bíráskodunk, de nem ez volt a fő célük, hanem hogy Jézust elfogják. Mert hogyha Jézus igazat ad nekik, és megkövezik ezt az asszonyt, akkor a bűnös emberek elfordulnak tőle, és azt mondják, hogy kegyetlen, ebben nincs szeretet ebben a tanítóban. Igen, ám, de hogyha elnézi, megbocsát neki, akkor pedig mi jöhetünk a törvény parancsával, és megkötözhetjük őt, és ítélkezhetünk fölötte. Erre viszont nem volt mit mondaniuk. És egyszer csak ott látjuk Jézust és ezt az asszonyt egyedül a középen. Mindig is foglalkoztatott az, amikor ezt a történetet olvastam, hogy vajon mit írhatott Jézus a földre? Kétszer is megjegyzi, amikor jöttek ezek a vádló emberek, Jézus lehajolt a földre, és elkezdett írni az ujjával. Aztán elmondta nekik, hogy ha valaki nem bűnös, az vesse az első követ, és újból lehajolt, és tovább ír. Sok mindenre gondolhatunk, hogy vajon mit írhatott Jézus az a földre. Hadd mondjam azt, hogy nem is az a lényeg. Ha az lényeges lett volna, benne lenne a Bibliában. Mert a Szentlélek beíratta volna nekünk, hogy mit írt oda Jézus.
Én szerintem sokkal fontosabb volt az az új, amelyik írt a földre. Magam előtt látom ezt az asszonyt, aki lesütött szemmel, nem mert szembenézni a vádlóival, hogy lesütötte a szemét, ott találkozott a Jézus kezével az ő tekintete. És látta, hogy ez az új ott él a földön. Ez az új, az Isten újja volt. Mert Jézus Krisztusban Isten jött le közénk. Ez az új, ez a kéz volt az, amelyik a bizonyságnak a kőtábláját megírta ott a Sínai hegyen. Amelyik Isten szentségét sugározta magából. Isten új lenyomata volt rajta. És amikor Mózes lejött a hegyről, és látta, hogy a nép bűnre vetemedett, azt mondta, hogy ezt nem lehet egy napon említeni a kettőt, és eldobta a két kőtáblát, és eltört. Istennek újra meg kellett azt írnia. Erről az újról eszembe jut az a kéz, amelyik megalkotta az embert. Formálta az embert. Talán ezt az újat, ezt a kezet próbálta Michelangelo megfesteni a Sixtusi kápolnában. Ugye ismerjük a teremtésnek azt az elképzelt pillanatát, amikor Isten a teremtő kinyújtja a kezét az ember felé, és életet ad neki. Ez egy elképzelés. De ez a kéz ott volt, amikor Belsazár király ellen írás jelent meg a falon. És amikor ezt a kezet látta a király, azt olvasjuk a Bibliában, hogy a térdei összeverődtek. Egy király megijed egy jelenségtől. Amikor az Isten keze megjelent, a leghatalmasabb király is porba hull. A legnagyobb bölcs, és aki a legbátrabb volt, akkor mindenki porba fog hullni előtte. Mert ez a kéz az Isten szentségét jelentette. Ott Belsazár király előtt is, és azzal, amit ez a kéz leírt, és hadd mondjam azt, hogy ez a kéz, amit ott lehajolt és írt a földre, ez a kéz lett átszegezve a bűneinkért. És ezt a kezet látta ez az asszony. Jézussal a középen itt a megoldás. Nem így képzelte el az asszony azt a napját. Főleg amikor oda toloncolták őt az Úr Jézus elé, úgy gondolta, hogy itt a vége. A bűnös életemnek most pontot tesznek a végére. De Istennél mindig van esély. Mindig van esély a bűn elrendezésére, mindig van esély a felemelkedésre. És nem véletlen az, hogy ma este itt vagyunk ezen a helyen. Ó, bár meglátnád az Úr Jézus átszegzett kezét, mely érted lett, a bűneidért lett átszegezve, hogy neked bocsánatot tudjon adni. Emlékszem, amikor gyülekezetünkben ébredés volt, és hát én olyan fiatal, 10 éves voltam, és az Isten tisztelet végén maradtak mindig a fiatalok imádkozni, és olyan jó volt látni azt, hogy felszabadulva jönnek ki, olyanok, akik bűnösen megterhelve jöttek az Isten tiszteletre, és ott abban a körben, ahogy imádkoztak, felszabadul a lelkük, megtisztul az életük. És többek között azon a vasárnapon, vasárnap délután volt két fiú. Szatmáron tanultak mind a ketten, nem oda valósiak voltak. Hát azt gondolták, hogy ők kihagyják ezt a délutáni alkalmat. Amúgy sem nagyon akartak oda a megtérőhöz közel kerülni.
hát délután istentisztelet helyett elmentek a moziba. De amikor vége volt az előadásnak, arra jöttek az imaház fele, lássák, hogy mi a mozgás. És mi ott kint voltunk az udvaron, hát ők bejönnek, kérlek, na mi a helyzet? Zsebükből ott lógott a mozi egy, és érződött rajtuk a cigarettaszok. És beszélgetünk, az egyik közülük eltűnt, és bement abba a terembe, ahol a fiatalok imádkoztak. Nyitva volt az ablak, és ki lehetett hallani az imádkozást. És ez a másik barátja még itt kimaradt az udvaron, voltak hasonló barátok, akik hallgatták az ő poénkodását, és egyszer csak csend lett. Mert bentről a szobából meghallottuk az ő barátját imádkozni. Az történt ugyanis, hogy fiatalok ilyen köröket alkottak, és úgy imádkoztak. És azok, akik meg akartak térni, azok közeledtek, és kerültek be a kör közepébe. És egyszer ez a fiú oda került be a kör közepébe. Isten lelke megérintette őt, és bűnbánó imádságból elkezdett imádkozni. És hangosan megvallotta azt is, hogy még éppen ma délután is, az Isten tisztelet helyett a moziba voltam a barátommal. És az a fiú kint meglepődött, azt mondja, elárult engem, sarkon fordult és kiment. De az a másik felszabadulva jött ki. Milyen jó, hogy a középre került Jézussal. Vajon mit mondott Jézus tekintete, amikor ez az asszony reánézett? Jézus megkérdezte tőle, hogy hol vannak a te vádlóid? Hát nincsenek itt. Hát akkor egy kis párbeszéd zajlott le. De én azt hiszem, hogy az asszony, amikor Jézussal szembenézett, elmondhatta azt, hogy vétkeztem én ellened, az ég ellen és te ellened, apja, a tékozló fiú is elmondta, amikor az apjához hazajött. Mert a vád az igaz volt, de Jézus nem kárhoztatott. Az Úr Jézus tudja az igazságot rólunk, rólad is tudja. A legnagyobb titkokat is ismer az életünkből. Vannak olyan titkok, amiket még a sírba is el tudunk magunkkal vinni. De hogyha nem rendeztük el Istennel, akkor majd mit mond az a tekintet? Amikor szembenézünk felé, és ő a trónon fog ülni. A Biblia azt mondja, hogy eljön egy nap, amikor elevenek és holtak megállnak az ő szín előtt. És akkor a kör közepén leszünk Jézussal. Mit fog mondani? Vádlón fog rám nézni ez a tekintet? Vagy azt mondja, jól vagyon, jó és hű szolgál. És az Úr Jézus azt mondja búcsúzóul ennek az asszonynak, eredj el, és többé ne vétkezzél. Vagyis menj haza, de nem úgy, ahogyan jöttél. Megváltozott élettel menj haza. Ezek a vének nem úgy mentek haza. Gonoszabbul mentek haza, mint hogy eljöttek. Mert Jézus mellől is lehet gonoszabbul hazamenni. Isten tiszteletről is lehet bűnösebb szívvel hazamenni. De lehet másképp is hazamenni, mint ahogy jöttél. Talán azért jöttél, hogy egy szép kórust hallgass meg. Nagyon szép volt, hál' az Úrnak. Egy szép előadás, talán egy jó prédikáció. Nem tudom, hogy sikerült ez. Én azt hiszem, hogy azért kellett mindenkinek ma este ide eljönnie, hogy az Úr Jézussal nézzen szembe. Talán először életedben kerülj be a kör közepébe egyedül Jézussal. Lehetőséged van arra, hogy másképp menj haza, felszabadulva, boldogan, megszabadulva bűneitől, kegyelemben részesülve. Van egy énekünk, a Hithange énekes könyvben, és ezt szeretném elolvasni most a végén. Szelíd szemed, Úr Jézus, jól látja minden vétkemet, személyemet ne vesse meg, szelíd szemed, Úr Jézus. Szelíd szemed, Úr Jézus, tekintsen rám, ha roskadok, adjon békét, bocsánatot, szelíd szemed, Úr Jézus. Szelíd szemed, Úr Jézus, tudom, hogy vádat is emel. Vétkeztem én,
ítéljen el szelíd szemed, Úr Jézus. Szelíd szemed, Úr Jézus, elítél bár, lásd, én megint, csak várom, hogy majd rám tekint. Szelíd szemed, Úr Jézus. Szeretném, hogyha most meghajtanánk a fejünket Isten előtt. De engedjük, hogy az Úr Jézus szembenézzen mi velünk. És hogyha úgy látod, hogy most kellene rendezned az életedet, senki nem rángatott ide. Talán szeliden meghívott valaki erre az estére. Nem rángattak ide, hogy a középre bedobjanak. De az Úr Jézus segíteni akar. Van-e valami, amit ma este vele kellene rendezni? Hajtsuk meg a fejünket az Úr előtt. És hogyha valakinek ilyen vágy van a szívében, szeretne az Úrhoz kiáltani, szeretne imádkozni, Jézussal rendezni az életét, az most megteheti. Csendben leszünk, és kérem szépen azokat, akik imádkozni szeretnének, ezt most tegyék meg hangosan. Nehéz megszólalni, amikor rólunk van szó. Az Úr Jézus a csendben elmondott imákat is meghallja. Azt is, amikor hangtalanul mondjuk el a szívünk mélyéből, kiáltunk fel hozzá. De ő azt akarja, hogy hangosan is mondjuk el neki. Még csendben maradunk Isten előtt, és kérem, hogy keressék elő azt az éneket, hogy magára vette a szennyes halálát, és csendben, állítatban énekeljük el ezt az éneket, és addig gondoljunk arra, hogy az Úr Jézus értünk, vette a bűneink büntetését magára, szenvedett értünk, hogy megváltónká legyen. Ilyen állítatos lelkülettel énekeljük el ezt az éneket. Felemelkedhetünk.
van valaki közöttünk, aki szeretné, hogy vele együtt imádkozzunk. Volt, aki segítsen ennek az asszonynak is. Az Úr Jézus itt van, és kész segíteni. Ha valaki szeretné, hogy érte imádkozzunk, akkor kérem szépen, hogy maradjon vissza itt ezen a helyen, ezt felszabadítjuk ezt a részt, és mi készek vagyunk, hogy együtt imádkozzunk, mert az Úrnál a szabadítás. És ha valaki szeretne felszabadulta, másképp hazamenni, akkor ragadja meg ezt a lehetőséget. Most a kórust kérjük még egy éneket énekelni. Az egyetlen jó, számunkra jó megoldás az, amikor az Úr Jézus Krisztus megbocsát nekünk, és mi abba hagyjuk a vétkezést. Azonban ehhez nekünk egy pozitív döntést kell hozzunk. Isten előtt állva, megbánva, új életet akarva kezdeni, el kell határoznunk, hogy ez megtörténik. Ezt az elhatározást lehet halogatni, és el is lehet mulasztani, de az lelki kárunkra válik. Ezért, amíg az ének szól, gondoljunk arra, hogy nekünk is egyszer meg kell hozni ezt a pozitív döntésünket Jézus Krisztus mellett és bűneink ellen, megvallani neki, megtérni belőle, hogy szabadságot és bűnbocsánatot kapjunk. Hálásak vagyunk kegyelmedért, amivel nem elítélünk.